Egy! Kapar! Kapar! Nagyon kapar! Nem. Hát jó, majd... Hát nem, hogyha van a kezedbe, akkor nem kell. De akkor az adóny. Nem. Jó az így. Jó az így. Nem, Zoli, te így jár, ugyan már megy a Szürkál, Zoli, már megittem őt! Jó, jó. Úgy vezetek, hogy Schumacher! Ugye mondtuk? Nem mondtuk, hogy én vagyok a szürkén. Hát képen, Sabi, nem videózok! Nem fogunk kiesni? Jó, akkor fékelek. Nehéz vagyok? Mindig egyen. Ideális. Én nem ezek. Ja. Hallja, ezt inkább... Jó, akkor... Így jó, jó. Olyan tudom, mert tényleg... Lámos erdei. Ja, aha, kurva veszélyes, annyira izért baleset veszélyes mindegyik. De én is. Épp. Tessék? Jaj, de jó, hogy szélhárékban csak ne húzva a féket, de... Nem nyom? Nem félek. Gácsik az utcát tudnám most fordítani, Én kezel a féket. Van néhány, de félek. Mikor még nem voltál, Előzőek mentek, akkor is. az volt az igazi nyár. Figyelj. Az idő oly gyorsan száll, a legszebb pillanat. Menjetek, Búcsúzunk, Ne indult már. pillanatra felszállsz, könnyes szemmel arra gondolok. Azok a boldog szép napok ég veled, te nem tudod, milyen jó nélküled. Azok a boldog szép napok ég veled, te nem tudod, milyen jó nélküled. Azok a boldog szép napok ég veled, te nem tudod, Jó. milyen jó nélküled. Kiszállj? Szép napok ég veled, te nem tudod, milyen jó nélküled. Szegedi, nem menj hozzá közel! Na jó, ha halljanak. Nagyon kemény. Nagyon rúgott a hangja. Oké. Ez király. Még egyet csinálj. Na várj, 3, Oké, megy. 2, 1, most! Sapkat télen nyáron, ez van rajta, extrém arc a Simon bácsi a faluból, meg nem talál két iskolával szemben lakik a járdán egy nagy hordót gurít. Extrém arc a Simon bácsi gerebével megy kaszálni. Simon bácsi 60 éve a falu bikája, télen nyáron tonyabájkal jár a kocsmába. Mikaszar formájú a gépek ormája.